Welcome to the Daily Guidance Meditation Podcast with the Realized Master. These meditation talks were recorded during intensive spiritual retreats with Master Sirio. Therefore, they might contain some specific teachings and wisdom for life to be taken into consideration. Each recording begins with a mantra to bring you into a favorable condition for the inner journey. This initial mantra is followed by a brief talk in which the process of meditation is explained to you. After the talk, keep meditating at least for 15 minutes, and if you like it, continue increasing the time by and by as you proceed. So now you are left with nothing else to do but close your eyes, relax, listen, and let meditation happen. Ignorance vanishes by meditating on Satnam. A tudatlanság eltűnik a Satnamon meditálva. Now this is quite the same, because normally people understand that
if you are a learned person, if you have a degree, then you are not an ignorant person, you are a learned person. Micsoda mondás ez? Hiszen általában az emberek úgy gondolják, hogy ha valaki tanult, valamilyen fokozata, diplomája van, akkor az nem egy tudatlan ember, hanem egy tanult ember. If you have been studying in colleges and universities, several topics, then you are a learned person, obviously. Nyilvánvalóan, hogyha mindenféle főiskolákon és egyetemeken különféle témákról tanultál, akkor tanult ember vagy. And normally people understand that those who haven't studied or studied very little, then they are ignorant. Az emberek általában azt gondolják, hogy akik csak kevesebbet tanultak, vagy szinte semmit, azok tudatlanok. But Sankirpal Singh used to say, well, can you tell me from which university Jesus Christ graduated, or from which university Krishna graduated, Guru Nanak, Kabir, or Buddha? Kirpál mester erre mindig azt mondta, meg tudnátok nekem mondani, hogy Jézus melyik egyetemen végzett, vagy Krishna, vagy Buddha, vagy Ramakrishna? Kabir, Guru Nanak. We don't know of any university from which they graduated. Nem tudjuk, milyen egyetemen végeztem. And yet their words are understood as something very holy, very deep, very true. És mégis a szavaikat nagyon igaznak, valósnak és mélynek tartjuk. Their teachings have been studied over centuries and centuries and millennia by people all over the world. És a tanításaikat, írásaikat, mondataikat emberek tanulmányozták századokon és évezredeken keresztül. So here one may wonder what's knowledge and what it is ignorance. Így hát e ponton az ember elgondolkodna, hogy mi a tudás és mi a tudatlanság. The teachings of the great masters have been studied by very learned people and by very simple people at the same time. Nagy mesterek tanításait tanulmányozták mind nagyon tanult és nagyon egyszerű emberek is ugyanabban az időben. And they all could find very meaningful truths, very deep truths which go very much at the root of existence. És mindannyian nagyon mély igazságokat találtak, amelyek a létezés gyökereihez nyúlnak le. So there is a knowledge which has got to do with coming to know how things work on this physical level, like physics, chemics, anatomy, pharmacology, pharmacopoeia, all these kind of topics. Tehát van a fizikai tudás, fizikai szintnek a tudása, a fizika, kémia, matematika, természettudományok és mindezek a tárgyak. And there is a knowledge which comes from just observing life and the human being. És van az a féle tudás, amely egyszerűen abból ered, hogy megfigyeljük az életet és az emberi lényt. When I first met Santa Jaip Singh, for instance, who also didn't graduate from any university, mikor először találkoztam Santa Jaip Singh-el, aki szintén semmiféle egyetemen nem végzett, in this very first meeting that we had with him, most of us were Westerners, and Indians understand that Western people, they've all been studying a lot, they are learned people. És
És akik ott voltunk, többnyire nyugatiak voltunk, és az indiaiak azt tartják a nyugatiakról, hogy mint sokat tanultak. So he said, well, dear ones, I think all of you are much more learned than I am. Tehát Sanji ezt mondta ekkor. Kedveseim, azt gondolom, hogy mindannyian sokkal tanultabbak vagytok én nálam. But I have been reading and studying this book of life, which is this human body. De én elolvastam és tanulmányoztam azt a könyvet, amit úgy neveznek az életkönyve, ami ez az emberi test. And this I definitely know. És ezt határozottan ismerem. So I would advise to you also to go deep in this human body and try to acquire this knowledge. Így hát a ti számotokra is ezt ajánlanám, hogy merüljetek mélyen ebbe az emberi testbe, és próbáljatok meg szert tenni erre a tudásra ti is. So the very great masters, they do understand that the real knowledge is not that what comes to the intellect. Hát az igazán nagy mesterek mind úgy tartják, hogy az igazi, valós tudás az nem az intellektussal összefüggésben van. This kind of knowledge may be helpful or may be an impediment. Az ilyesfajta tudás az lehet nagyon hasznos, vagy nagyon akadályozó. If you are wise people, then this kind of knowledge may be very helpful. Hogyha bölcs emberek vagyunk, akkor ez a fajta tudás nagyon is a segítségünkre lehet. Hasznos lehet. But if our mind is crooked and it is very complex and complicated, then this kind of knowledge can make our life very difficult. De hogyha valamilyen csavart, megtekeredett, bonyolult tudattal rendelkezünk, akkor az ilyesfajta tudás az nagyon bonyolultá teszi az életünket is. Because we keep splitting the air again and again and we never come to an end of it. Mert csak a levegőt szeljük, és soha nem érünk a végére. And consequently, we never find any peace. Következésképpen nem találunk semmiféle békét. Master Sirio used to say, this kind of knowledge is like a garland of flowers around the neck of a practical person. Master Sirio used to say that this intellectual knowledge is like a garland of flowers around the neck of a practical person. Kirpán mester azt mondta, hogy az ilyesfajta tudás az olyan, mint egy virágfűzér az intelligens embernek a körül. If we have done our practical work as far as meditation is concerned and as far as going deep in the human nature and the nature of existence, then having this kind of knowledge might be helpful because we can explain things very well in many, many ways. És ha rengeteg spirituális gyakorlást végeztünk és megismertük az élet mélységét, akkor az ilyesfajta tudás nagyon is hasznos lehet, mert sokféle módon el tudjuk magyarázni, amit megtapasztaltunk. But if we just been filling our head with concepts, ideas and informations, then all of these are just like a pile of book on the shoulders, on the back of a donkey. De hogyha csak megtöltjük a fejünket koncepciókkal és információkkal, akkor ez olyan, mint egy könyvhalmaz egy szamár hátán, amit cipel. There is this very nice story of a pandit. Pandit are those learned people as far as religious literature is concerned in India that went to Kabir Sahib with a chart pulled by a bullock full of books. Van egy kedves történet egy panditról, ami pandit az a vallási értelemben a tanult embert jelenti. Hát van egy történet erről egy panditról, aki elment aki elment Kabir Sahibhoz, egy kocsit húzva tele könyvekkel. Benares is full of pandits, and at the time also was full of pandits. So this was one of those very appreciated, learned pandits, and he went to Kabir to discuss with him about the nature of life, existence, truth, God, and so forth. És Benares abban az időben is tele volt panditokkal,
és ez a személy, akiről szó van, ez egy nagyon nagyra becsült, nagyra értékelt pandit volt, és elment ezzel a rengeteg könyvvel Kabir Sahibhoz, hogy megvitassa vele az élet nagy kérdéseit. And this person was a very learned, very appreciated pandit, a very knowledgeable person. So he thought, now I go to this very simple person who has not studied in any college, in any school, in any university, and I just humiliate him and just unbuild him. És ez a pandit azt gondolta, aki ilyen tanult volt, és rengeteg tudása volt, hogy elmegyek ehhez az egyszerű emberhez, ehhez a Kabirhoz, és akkor majd az intellektusommal megalázom, és darabokra szedem. So I went to Kabir and he said, I am Pandit such and I am this, how learned I am. So I would like to discuss with you about theology, doctrine, and so forth. Tehát elment Kabirhoz, mondta neki egy ilyen pandit, ez és ez vagyok, tudod, ez a nagyon tanult ember, és azért jöttem, hogy beszélgessek veled, vitatkozzunk a teológiáról, doktrinákról, ezekről a témákról. He said, I have been studying all these books about doctrines and theology of Hinduism, the several currents of Hinduism, so I want to discuss with you about these topics. Hát tudod, rengeteget tanulmányoztam ezeket a teológiai könyveket a hinduizmus különböző áramlatairól, és most erről a témáról szeretnék veled beszélgetni. Kabir dismissed him with just a few words. He looked at him and he said, there is a basic difference between you and me. És Kabir néhány szóval elintézte őt. Annyit mondott, tudod, van egy alapvető különbség te és én közöttem. You talk only about things which you have read in the books. Te csak olyan dolgokról beszélsz, amit könyvekben olvastál. I only talk about things which I have experienced myself. Én pedig csak is olyan dolgokról beszélek, amit én magam megtapasztaltam. So my mind and yours can never meet. Így hát a te tudatod és az enyém soha nem találkozhat. You have loaded your mind with a lot of books like this donkey that is carrying your chart. Feltöltötted a fejedet mindenféle tudással, mint ahogy ez a szamár húzza a szekeredet tele könyvekkel. I have had experience, first-hand experience of reality on my own. Én magam első kézből megtapasztaltam a valóságot. So we can never have anything to do with each other. Így hát semmi dolgunk egymással nem is lehet. So the pandit had to just go away and nothing to say. Így hát a panditnak egyszerűen csak el kellett mennie, és semmit nem mondhatott. So this is the kind of knowledge that the masters appreciate, that practical knowledge which comes from our own personal inner experience. Így hát ez a gyakorlati tudás az, amit a mesterek oly nagyra értékelnek, ami az első kézből származó tapasztalatunkból ered. So ignorance vanishes, here it is said, by meditating on Satnam. Tehát itt az ének azt mondja, a tudatlanság eltűnik a Satnamon meditálva. So this kind of knowledge, which is really the basic and very fundamental knowledge of existence, it comes through a personal experience of coming in touch with this all-pervading power of God. Tehát ez a fajta tudás, ami valóban a legalapvetőbb az életben, ez valakilyen személyen keresztül érkezik, aki megtapasztalta Istennek ezt a mindent átható erejét. Because when we have this experience, when we manifest this non-power which is divine light, then it's like switching on a bulb, a lamp into a room which is dark. Tehát megtapasztalni mindezt olyan, mint mikor a sötét szobában feloltunk egy lámpát, egy villanykötőt. When it is dark, you see just nothing. There may be anything. There might be gold, there might be jewel, there might be wonderful furnitures, wonderful objects, anything, but it's like non-existing. Mikor a szobában sötét van, nem tudjuk, hogy mi van ott. Lehet ott arany, vagy a legszebb bútorok, de nem tudjuk, hogy mi van ott, olyan, mint hogy nem is létezne. But as soon as you switch on the lamp, then everything becomes evident. De amint a lámpát feloltod, minden nyilvánvalóvá válik.
So this is the kind of knowledge which the sages, the great philosophers, the great masters always appreciate. Tehát ez a fajta tudás az, amit a nagy mesterek, a nagy filozófusok mindig értékelnek. This is the thing which stood the most when I was 19. I had this my spiritual awakening. Ez a dolog, ami a legjobban állt akkor, amikor az első spirituális ébredésem volt. And it was like seeing so many facts, so many aspects of life which I had never considered. Olyan volt ez, mint meglátni az életnek rengeteg tényét és aspektusát, amit azelőtt soha nem vettem számításba. It was like switching on a big lamp into my mind, into my brain, which made clear so many things which before I never thought about, I never noticed, I never knew they existed. Tehát olyan volt ez, mintha egy nagy lámpát felkapcsoltak volna a tudatomban, az agyamban, és olyan dolgokat megértettem, megismertem, amiknek a létezéséről előtte még csak fogalmam sem volt. And this clarity which came about gave me the strength to change my life so drastically, so dramatically, so completely. És az a tisztaság, világosság, ami ezzel érkezett, az olyan erőt adott nekem, amely képesített megváltoztatni drasztikusan a drámai módon az életemet. From one day to the next, I was just another person. From one day to the next, I could get rid of so many habits I had before, which never came back to me. Tehát egyik napról a másikra más emberé váltam, egyik napról a másikra olyan szokásokat feladtam, amit azelőtt nem tudtam volna. So this is the kind of knowledge that we want. Tehát ez a fajta tudás az, amit akarunk. The knowledge that transforms us. A tudás, amely átformál bennünket. So by meditating on Nam, we acquire this kind of knowledge. Tehát a námon meditálva szert teszünk erre a fajta tudásra. So now we are trying to meditate on Nam. Úgyhogy most megpróbálunk a námon meditálni. Let's try to do it with our best intentions, with our best possibilities. Próbáljuk meg a legjobb szándékainkkal, a legjobb lehetőségeink szerint végezni. Let's try to fully switch off this mind, this intellect which keeps running here and there. Próbáljuk meg teljesen kikapcsolni a tudatunkat, amely egyfolytában ide-oda szaladgál. Let's try to go deep into a state of inner silence. Próbáljunk meg a belső csendesség állapotába kerülni. Let's humbly pray to this Supreme Being and to our beloved Masters that please, by myself, I will never be able, I will never make it. But if you're gracious, then it might happen. És imádkozzunk alázatosan ehhez a legfelsőbb lényhez és a szeretett mestereinkhez, hogy egyedül nem vagyunk rá képesek, de ha te kegyelmes vagy, akkor megtörténhet. So do not consider my limits, do not consider my imperfections, my weaknesses. Just consider my honest request. Ne vedd számításba a hibáimat, a korlátaimat, a tökéletlenségemet, csak vedd számításba egyedül a becsületes szándék, igaz szándékaimat. Please remove the veil and manifest the light. Kérlek, távolítsd el a fáklat, és jelenítsd meg a fényt. So may we be blessed by the grace of the Supreme Being and our Masters. Áldjon meg bennünket a legfelsőbb lény kegyelmen és mestereinkkel.